Nem gondoltam volna, hogy egyszer két férfi között fogok élni. És még kevésbé azt, hogy végül ők ketten együtt fognak tönkretenni. Az egész teljesen ártatlanul kezdődött. Legalábbis ezt mondtam magamnak. 3 éve voltam házas a férjemmel, Bencével. A kapcsolatunk stabil volt. Nem volt tele szenvedéllyel, de biztonságot adott. Volt lakásunk, közös terveink, egy nyugodt életünk. De valami hiányzott. Nem tudtam pontosan megfogalmazni. Csak éreztem. Egy nap, munka után úgy döntöttem, hogy beülök egy kávézóba. Egyedül akartam lenni egy kicsit. Leültem az ablak mellé. És akkor megláttam őt. Egyedül ült, pár asztallal arrébb. Időnként rám nézett. Aztán elmosolyodott. Gyorsan elfordítottam a tekintetem, de pár perc múlva újra ránéztem, és ő még mindig engem nézett. Végül felállt, és odajött hozzám. Szabad ez a hely? A hangja nyugodt volt. Magabiztos. Igen. Leült. Gábor vagyok. Anna. Pár percig csak beszélgettünk. Semmi különös. Munka, hétköznapok, apró dolgok. De volt valami a hangulatban. Valami könnyedség. Valami, amit már rég nem éreztem. Van valakid? Kérdezte egyszer csak. Meglepődtem. Igen, férnél vagyok. Egy pillanatra sem zavartatta magát. Értem. Azt hittem, ezzel vége lesz a beszélgetésnek, de nem lett. Sőt, mintha még érdekesebb lett volna számára. Amikor elbúcsúztunk, azt hittem, soha többé nem látom. De másnap újra ott volt. Ugyanabban a kávézóban, ugyanabban az időben. És amikor meglátott, mosolygott. Véletlen? Kérdeztem. Nem hiszek a véletlenekben. Nevettem, és leültem hozzá. Innentől kezdve minden nap találkoztunk. Először csak beszélgettünk, aztán egyre többet nevettünk, és egyre kevésbé akartam hazamenni. Otthon Bence ugyanaz volt. Kedves, figyelmes, kiszámítható. De Gábor mellett élőnek éreztem magam. Egy este, amikor már zárni készült a kávézó, Gábor rám nézett. Sétáljunk egyet? Habozás nélkül igent mondtam. Az utcák üresek voltak. A levegő hűvös. Lassan sétáltunk egymás mellett. Nem kellene ezt csinálnunk, mondtam halkan. Mit? Ezt. Ő rám nézett. Csak sétálunk. De mindketten tudtuk, hogy ez már több annál. Amikor megálltunk egy sötétebb utcában, hirtelen csend lett. A szívem gyorsabban vert. Anna, tudom, de nem mozdultam. Ő sem. És akkor lassan közelebb hajolt, és megcsókolt. Egy pillanatra megfagytam. Aztán visszacsókoltam. Amikor vége lett, azonnal hátraléptem. Ez hiba volt. Lehet, de a hangjában nem volt megbánás. Hazafelé menet remegett a kezem. Amikor beléptem a lakásba, Bence a nappaliban ült. Szia, mondta mosolyogva. Szia. Megcsókolt. És abban a pillanatban éreztem először, hogy hazudok neki. És mégis másnap újra találkoztam Gáborral. És ezzel elkezdődött valami, amit már nem tudtam megállítani. Nem gondoltam volna, hogy egyszer két férfi között fogok élni. És még kevésbé azt, hogy végül ők ketten együtt fognak tönkretenni. Az egész teljesen ártatlanul kezdődött. Legalábbis ezt mondtam magamnak. 3 éve voltam házas a férjemmel, Bencével. A kapcsolatunk stabil volt. Nem volt tele szenvedéllyel, de biztonságot adott. Volt lakásunk, közös terveink, egy nyugodt életünk. De valami hiányzott. Nem tudtam pontosan megfogalmazni, csak éreztem. Egy nap munka után úgy döntöttem, hogy beülök egy kávézóba. Egyedül akartam lenni egy kicsit. Leültem az ablak mellé, és akkor megláttam őt. Egyedül ült pár asztallal arrébb.
Időnként rám nézett. Aztán elmosolyodott. Gyorsan elfordítottam a tekintetem, de pár perc múlva újra rám néztem. És ő még mindig engem nézett. Végül felállt, és odajött hozzám. Szabad ez a hely? A hangja nyugodt volt. Magabiztos. Igen. Leült. Gábor vagyok. Anna. Pár percig csak beszélgettünk. Semmi különös. Munka, hétköznapok, apró dolgok. De volt valami a hangulatban. Valami könnyedség. Valami, amit már rég nem éreztem. Van valakid? Kérdezte egyszer csak. Meglepődtem. Igen, férjnél vagyok. Egy pillanatra sem zavartatta magát. Értem. Azt hittem, ezzel vége lesz a beszélgetésnek, de nem lett. Sőt, mintha még érdekesebb lett volna számára. Amikor elbúcsúztunk, azt hittem, soha többé nem látom. De másnap újra ott volt. Ugyanabban a kávézóban, ugyanabban az időben. És amikor meglátott, mosolygott. Véletlen? Kérdeztem. Nem hiszek a véletlenekben. Nevettem, és leültem hozzá. Innentől kezdve minden nap találkoztunk. Először csak beszélgettünk. Aztán egyre többet nevettünk, és egyre kevésbé akartam hazamenni. Otthon Bence ugyanaz volt. Kedves, figyelmes, kiszámítható. De Gábor mellett élőnek éreztem magam. Egy este, amikor már zárni készült a kávézó, Gábor rám nézett. Sétáljunk egyet? Habozás nélkül igent mondtam. Az utcák üresek voltak, a levegő hűvös. Lassan sétáltunk egymás mellett. Nem kellene ezt csinálnunk, mondtam halkan. Mit? Ezt. Ő rám nézett. Csak sétálunk. De mindketten tudtuk, hogy ez már több annál. Amikor megálltunk egy sötétebb utcában, hirtelen csend lett. A szívem gyorsabban vert. Anna. Tudom. De nem mozdultam. Ő sem. És akkor lassan közelebb hajolt. És megcsókolt. Egy pillanatra megfagytam. Aztán visszacsókoltam. Amikor vége lett, azonnal hátraléptem. Ez hiba volt. Lehet. De a hangjában nem volt megbánás. Hazafelé menet remegett a kezem. Amikor beléptem a lakásba, Bence a naplaviban ült. Szia! Mondta mosolyogva. Szia! Megcsókolt, és abban a pillanatban éreztem először, hogy hazudok neki. És mégis másnap újra találkoztam Gáborral, és ezzel elkezdődött valami, amit már nem tudtam megállítani. A következő napokban minden felgyorsult. Túl gyorsan. Ami egy egyszerű beszélgetéssel kezdődött, most már titkos találkozások lett. Gáborral minden könnyű volt. Nevettünk, beszélgettünk, és amikor vele voltam, elfelejtettem, hogy van egy másik életem. Egy másik férfi. A férjem. Bence. Eleinte még próbáltam határokat tartani. Nem találkozhatunk minden nap, mondtam egyszer. Gábor csak mosolygott. Akkor minden második nap. Nevettem, de végül minden nap találkoztunk. Egy hét után már nem csak a kávézóban. Elkezdett hívni máshova. Séták, egy italmunka után, majd egy este, gyere fel hozzám. Megálltam. A szívem hevesen vert. Ez rossz ötlet. Lehet. De a tekintete nem engedett, és én sem mondtam nemet. Amikor beléptem a lakásába, azonnal éreztem, hogy ez már nem ugyanaz. Ez már nem játék. Ez már döntés. Egy határ, amit átlépek. És amikor közelebb lépett, nem állítottam meg. Aznap este minden megváltozott. Másnap reggel, amikor felébredtem mellette, egy pillanatra elfelejtettem, hol vagyok. Aztán megláttam őt, és minden visszatért. A valóság. A férjem. A hazugság. Gyorsan felöltöztem. Mennem kell. Maradj még, mondta. Nem lehet. Miért? Ránéztem.
mert férnyél vagyok. Ő pár másodpercig csak nézett, aztán bólintott. Rendben, de a hangja furcsa volt, mintha valami mást gondolna. Aznap, amikor hazaértem, Bence a konyhában állt. Korán keltél, mondta. Megdermedtem egy pillanatra. Igen, be kellett mennem dolgozni. Ő bólintott, de figyelt, túl figyelmesen. Aznap este vacsora közben megszólalt. Találkoztál mostanában valakivel? A szívem megállt egy pillanatra. Mire gondolsz? Nem tudom, csak kérdeztem. Mosolyogtam. Persze, hogy nem, de abban a pillanatban éreztem, hogy valami megváltozott. Nem csak bennem, hanem benne is. A következő napokban Gábor egyre másabb lett. Nem távolságtartó, hanem túl érdeklődő. Mesélj a férjedről. Miért? Csak kíváncsi vagyok. Nincs mit mesélni. Hogy hívják? Megálltam. Bence. Ő lassan bólintott. Mivel foglalkozik? Miért kérdenned ezt? Gábor elmosolyodott. Csak ismerni akarom az életed. De valami a hangjában nem volt rendben. Aznap este nem tudtam kiverni a fejemből. Miért érdekli ennyire? Ez nem normális. Másnap, amikor találkoztunk, újra kérdezett. Láttam már a férjed? Nem. Képen sem. Nem. Csend lett. Aztán közelebb lépett. Egyszer szeretném látni. A szívem gyorsabban vert. Ez nem fog megtörténni. Ő csak mosolygott, de a tekintete komoly volt. Majd meglátjuk. Aznap este hazafelé menet furcsa érzésem volt, mintha valami nem stimmelne, mintha ez az egész nem véletlen lenne. És akkor először fordult meg a fejemben egy gondolat. Mi van, ha Gábor nem véletlenül találkozott velem? Attól a naptól kezdve minden más lett. Nem csak köztünk, bennem is. Gábor kérdései nem hagytak nyugodni. Túl sokat tudni akart, túl részletesen, és ami a legrosszabb, mintha már tudott volna dolgokat. Egy este, amikor találkoztunk, éppen leültünk egy csendes bárban. Hogy van a férjed? Kérdezte. Meglepődtem. Jól. Sokat dolgozik? Ránéztem. Igen, de ezt már mondtam. Ő bólintott. Tudom. A gyomrom összeszorult. Akkor miért kérdezed újra? Gábor mosolygott. Csak beszélgetünk. De ez már nem volt egyszerű beszélgetés. Valami nem stimmelt. Aznap este, amikor hazaértem, Bence a kanapén ült. A telefonom az asztalon volt, pont ott, ahol hagytam. De mégis valami furcsa volt. Használtad a telefonomat? Kérdeztem. Bence felnézett. Nem. Biztos? Igen. A hangja nyugodt volt. Túl nyugodt. Aznap éjjel sokáig forgolódtam, és egy gondolat nem hagyott békén. Valaki hazudik. Másnap, amikor Gáborral találkoztam, már feszültebb voltam. Van valami, amit el akarsz mondani? Kérdeztem. Ő meglepődött. Mire gondolsz? Túl sokat kérdezel. Nem szabad? De... Közelebb hajolt. Félsz? A kérdés hirtelen jött. Nem. Akkor mi a baj? Csend lett. Nem tudtam megmagyarázni, csak éreztem. Valami nem jó. Semmi, mondtam végül. De nem volt igaz. Aznap este minden még rosszabb lett. Amikor beléptem a lakásba, Bence a konyhában állt. Beszélnünk kell. A hangja komoly volt. A szívem hevesen vert. Mi történt? Ő rám nézett. Hosszú ideig. Ismersz egy Gábort? Megfagytam. Teljesen. Mit mondtál? Gábor. A hangja nyugodt volt. Ismered? A levegő megfagyott körülöttem. Nem. A szó alig jött ki a számon. Bence lassan bólintott. Értem. Megfordult. És elindult a nappali felé. Ott maradtam. Mozdulatlanul. A szívem hevesen vert, mert abban a pillanatban rájöttem valamire.
Ez már nem csak egy titok. Ez valami más. Valami sokkal nagyobb. Másnap azonnal találkoztam Gáborral. Beszélnünk kell. Mi történt? A férjem tud rólad. Gábor arca egy pillanatra sem változott. Tényleg. Ez volt az a pillanat, amikor biztos lettem benne. Ő nem lepődött. Egyáltalán nem. Te már tudtad, mondtam halkan. Csend. Gábor lassan rám nézett. Mit? Hogy ki a férjem? Nem válaszolt, csak nézett. És abban a pillanatban megértettem. Ez nem véletlen volt. Semmi sem volt véletlen. Ki vagy te valójában? Kérdeztem. A hangom remegett. Gábor közelebb lépett. A tekintete hideg volt. Valaki, akivel nem kellett volna találkoznod. A szívem hevesen vert. Miért? Ő halványan elmosolygott. Mert most már túl késő. A szavai után megdermedtem. Most már túl késő. A fejemben újra és újra visszhangzott. Mit jelent ez? Kérdeztem. A hangom remegett. Gábor nem válaszolt azonnal. Csak nézett. Hosszú másodpercekig. Aztán lassan megszólalt. Szerinted miért találkoztunk? A gyomrom összeszorult. Véletlen volt. Ő elmosolyodott. Tényleg hiszel ebben? Csend lett. És abban a csendben minden kezdett összeállni. A kávézó, az időpontok, a találkozások. Minden. Nem, suttogtam. De igen, mondta nyugodtan. A szívem hevesen vert. Te ismerted a férjemet? Nem kérdés volt. Állítás. Gábor bólintott. Igen. A világ megszűnt körülöttem. Mióta? Régóta. Akkor ez az egész? Nem tudtam befejezni. Ő megtette helyettem. Nem volt véletlen. A kezem remegni kezdett. Akkor mi volt? Gábor közelebb lépett. Egy döntés. Kinek a döntése? Csend. És akkor kimondta. A férjedé. A szívem megállt egy pillanatra. Nem. De. Ez nem lehet igaz. Pedig az. Hátra léptem. Hazudsz. Gábor nem mozdult. Gondolj bele. És gondolkodtam. Túl gyorsan. Túl sok minden jutott eszembe egyszerre. Bence kérdései. A tekintete. A nyugalma. A túl nagy nyugalma. Ő tudta, suttogtam. Mindent. A szívem hevesen vert. És te? Én? Elmosolyodott. Én csak a része voltam. Hátra léptem. Nem akarom ezt. Már benne vagy. És ekkor hirtelen megszólalt a telefonom. A kezem remegett, amikor megnéztem. Bence. Üzenet. Beszélnünk kell. Most. A szívem hevesen vert. Felnéztem Gáborra. Ő már mosolyogt. Menj. Hova? Haza. Csend lett. Már vár.